boldog új évet szeretnék kívánni mindenkinek, minden szurkolónknak, mindenkinek, aki egy kicsit is a szívén viseli a csapatunk sorsát, és szorít nekünk, hogy a céljainkat el tudjuk érni. Mai nappal elkezdődik a felkészülés. Ez jelen pillanatban az első 2 nap az különböző méréseket, a játékosok különböző teszteket végeznek, ebben vannak orvosi vizsgálat is, van benne fizikális felmérés, tehát többféle fajta dolog szerepel a programban. Aztán hétfőtől belekezdünk az érdemi részébe a munkának, úgyhogy a játékosok a szünet alatt kaptak olyan házi feladatokat, ami azt feltételezik nyilvánvalóan, hogy ne a nulláról kezdjük a felkészülést, hanem egy emeltebb szintről tudjunk elkezdeni dolgozni. Az első 2 hét az tiszta felkészülés lesz, aztán szépen folyamatosan bekapcsolódnak az edzőmérkőzések is, úgyhogy játszunk 9 edzőmérkőzést, ugye ezek el lesznek majd azért úgy osztva, hogy többnyire azért a játékosok 90 perceket tudjanak játszani, hiszen azért egy teljes mérkőzésekre készülünk, nem részfeladatokra. Úgyhogy jelen pillanatban itt állunk, itt tartunk. Én azt gondolom, hogy egy megfelelő és jó felkészüléssel a céljainkat továbbra is fenntartva az a végcél, hogy a csapat az NB2-be jusson.